Hey! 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 A császár új ruhát visel, és mindenféle kell. Jön egy üzleti út, hoztál egy új kimonót. Buta vagy, ha nem látod, te miért nem látod? Császár új ruhát visel, tetőtől talpig, nadrágtól az ingig, azt mondják néha szoknyát is. A császár új ruhát visel, a császárunk, ha nem hiszed, hát jöjj, nézd meg! Hát ez érdekes lesz! És attól a pillanattól fogva mindenki megkérdőjelezte, mi az igazság. Te viccelsz? Egy férfi alsógatyában? Hát ez botrányos. Ó, sziasztok kis barátaim! Nati vagyok. Csak most fejeztem be a könyvet, és srácok, hadd mondjam el nektek, ez nem semmi sztori. Van egy ötletem. Itt várakozom a könyvtárban épp, várom a szállítókat egy rakás könyvvel, amit rendeltem. Úgy hiányzik az a sok könyv, mint egy púp a hátamra. Addig is mit szóltok hozzá, ha elmesélem a könyvet, amit most olvastam? Ó, hát ez nagyszerű! Csücs hátra, helyezd magad kényelembe. Készen álltok, barátaim? Kezdjük hát! Egyszer volt, hol nem volt. Élt egyszer egy császár. Ó, tudjátok, mi a különbség a császár és a király között? Elmondom. Aztán irány a suli, és meséljétek el a barátaitoknak is. Fogadok, azt gondolják majd, milyen okosak vagytok. Oké. A király az uralkodója egy királyságnak, de a császár az uralkodója több királyságnak, egy egész birodalomnak. Mindegy is, szóval volt egy császár, aki imádta a divatot. Gyakorlatilag minden idejét és pénzét ruhákra költötte. A szivárvány összes színében voltak ruhái. Ez a fickó megrögzött öltözködő volt. Ő nem törődött a birodalom problémáival, hogy a katonák háborúba mentek, az nem az ő gondja volt. Vagy hogy etesse a szegényeket, az sem érdekelte. Ez a fickó egyetlen dolgot akart. Divatos ruhákban vonulni a macskaköves utcákon, és megmutatni a legújabb szerzeményeit. Marvin, mondtam neked, hogy ennél többet akarok. Csillogóbbat. Kérek még csillámot erre a kabátra. Ez olyan, mintha valami kecskére aggatnád. Gloria, hányszor kell még elmondanom neked? Azok a fodrok nem elég nagyok. És miért néznek ki azok az ingek olyan rongyosan? Hoz nekem valami sejmesebb tapintásút. Én nem tudom, mi jutott ebbe az emberbe. Úgy érzem, nem érti meg. Neki a birodalommal kellene foglalkozni. Közben pedig egyre csak követel, és követel, és követel. Még több ruhát. Te aztán jóképű ördög vagy. Hú, milyen jól néznél ki bársonynadrágban. Olyan nem érdekel, ha a világ összes pénzét elköltöm. Én díszes ruhát akarok. Azt hiszem, adok még egy esélyt a cselédeknek. Szolgálók! Jelentést kérek most azonnal! Na gyere csak ide, ne félj tőlem. Na most szeretnék mesésen festeni. Úgyhogy szeretnék egy vörös bársonynadrágot. Felség! Minden tisztelettel. Olyan sokat költött már így is ruhákra. Szobák, sőt termek vannak tele rendkívüli ruhákkal. Attól tartok, már nem engedhet meg magának egy újabb vörös bársonynadrágot. Az anyag selyemből készült, és igen nagyon drága. Nem! Jó ég! Akad itt egy uralkodónk,
akinek épp rohama van, nem igaz? A kis dűrohama alatt, amikor tárgyakat dobált, ruháit taposta, kiabált, és félholtra ijesztette a szegény szolgákat, valami igen nagy becstelenség is történt. Felség? Nem tudtuk nem hallani mi vágyát egy vörös básonynadrág után. Ismered ezt a ruhát? Nem csak vörös básonynadrágot szeretnék, nincs véletlenül valami igazán csillogós is a tarsajotokban? Minden idők legjobb ruhagyártóinak választottak minket egy messzi királyságban. Bármit elkészíthetünk a legfinomabb ruhából, csak mondjál, mit szeretne, és az öné, méltányos áron. Ami anyagjainkban van valami különleges. Garantáljuk, hogy mindenki megcsodálja majd. Folytasd! Mi olyan különleges? A mi ruháink annyira különlegesek, hogy teljesen láthatatlanok mindenkinek, aki buta. Várj csak, ezt nem értem. Felséged, ha mi készítjük el az ön gyönyörű ruháit, azok gyönyörűek lesznek, ám biztosíthatom. És ha valaki azt mondja, hogy nem látja az ön ruháit, az azt jelenti, hogy teljesen tökkel ütött. Buta. És semmi keresni valója nincs ön mellett vagy a birodalmában. Már értem. Most azonnal kérem a szolgálatot. Így el tudom dönteni, ki buta és ki nem az. Fantasztikus. Itt van, ez az arany mind a tiétek. Van néhány dolog, amit szeretnék azonban. Egy kis lista a vágyaimról. Tekintsétek úgy, mint egy kívánságlistát. A császár nagyon izgatott lett. Leült az íróasztalhoz, és írótollat ragadott. Órákon át írta, amit csak a képzelete súgott. Piros básonynadrág, hozzáillő básonykabát, fodros selyemink, zöld gyapjúink, selyemedíszít. Lila laza Jackie, fehér-fekete mintával a hátán, pöttyös szokni, gyapjúink, selyemedíszít. Lila laza Jackie, fehér-fekete mintával a hátán, pöttyös szokni, egyítóink, gyapjú és... Felségednek sikerült eldöntenie, milyen legyen a tökéletes öltözék? Ó, igen, egyértelműen megvan a döntésem. Nem csak egy öltözéket szeretnék. Szeretnék mindent, ami a listámon szerepel. Kívánságos számunkra parancs, felség. Szükségünk lesz egy nagy teremre, 2 nagy asztalra a szöveteknek, és szövőgépre. És kérem, ne zavarjanak meg minket a munka alatt. És ha lehet, kell megfelelő mennyiségű étel, édesség, és egy pár kancsó csokolád és tej. Kérem, hogy ne jöjjenek be a szobába, amíg dolgozunk, vagy őszintén szólva, a munka nem lesz kész. Ti ketten olyan okosak vagytok, látom ám, hogy nem csak egy csomó pénzt kértek, de ételt, édességet, és csak is tejet. Ne aggódjatok! Ígérem, senki sem fog zavarni titeket. Ellenkező esetben elzavarom innen örökre! Na most személy szerint én nem szeretem azt a szót, hogy buta. Tényleg? De elhinni egy ilyen mesét, mint ez, valaki itt nem a legélesebb kés a fiókban. Ugye értitek, mire gondolok? Nos, a 2 gazember nagyon jól szórakozott a váróteremben. Süti, zene és a zsebük kitömve arannyal. Eközben a császár kissé türelmetlenné vált. Akarom a divatos ruhákat. Mit tart ennyi ideig nekik? Az azért kínos lenne, ha jó magam nem látnám a saját ruháimat. Még a gondolattól is írtózom. Ha nem látom a saját ruháimat, az egyet jelent azzal, hogy buta vagyok. No, jaj, ez a feszültség megőrjít. Marvin! Igenis, uram. Szolgálatára. Te már hosszú évek óta szolgálsz nekem, és gondoskodsz a mindennapjaimról. Te, Marvin, egyike vagy a legmagasabb rangú szolgálóimnak. Megparancsolom neked, hogy menj le a váróterembe, és jelentést kérek tőled, hogy is néz ki a divatos öltözékem. Igenis, uram.
Szegény Marvin. Olyan keményen szolgálta a császárt évek óta. Megtette, amire utasították, lement a varróterembe, és teljes döbbenet fogta el, amikor meglátta, hogy a két csirkefogó munkahelyet szórakozik a teremben. Nevetgélnek, esznek, isznak, mikor meglátták Marvint, septiben úgy tettek, mintha dolgoznának. Mi több, mintha már egy csomó divatos ruha elkészült volna. Nos, mit gondolsz ezekről a ruhákról? Én kifejezetten szeretem ezt a laza jackit. Te nem, Marvin? Nem látok semmit sem. Ha most jelentem a császárnak az igazat, biztosan kirúg, és éhen halok. Plusz úgy fognak rám emlékezni, hogy buta vagyok. Hát ez gyönyörű, uraim! Egyszerűen csodálatos! Még soha életemben nem láttam ilyen finom anyagot. Ha megbocsájtanak, visszamegyek, hogy jelentést tegyek a császárnak. Na, milyen? Gyönyörű munka, felséged! Gloria! Igenis, uram. Eredj a váróterembe, és jelents nekem a ruháimról. És lesd meg, hogy látod-e valahol azt a szoknyát is, amit kértem. Azonnal, uram. Gloria végrehajtotta az utasítást, lement szépen a varróterembe, és teljes döbbenetére meglátta, amint a két férfi jól lakottan alszik és horkol. Elnézést. Elnézést. Mit szólsz ehhez a gyönyörű nadrág kosztümhöz, Gloria? És hogy tetszik ez a zöld ing? A fekete selyemberakással? Nem. Semmit sem látok. Ha most ezzel a jelentéssel visszamegyek a császárhoz, azonnal kirúgnak, és éhen halok. Plusz úgy fognak rám emlékezni, mint aki but. Ez igazán elragadó, uraim. Egyszerűen gyönyörű. Én egész életemben nem láttam még ilyen szép ruhákat. Most, ha megbocsájtanak, visszamegyek jelentést tenni az uralkodónak. Mit láttál? Ez egy mestermunka, felség, de tényleg. Az urak munkája a legtehetségesebb, legmagasabb szintű munkák közül való. Jaj, nagyon örülök, hogy ezt hallom. Gloria, add ki mindenkinek, hogy parádét tartunk. Nos, nekem! Mi hamarabb? Díszítsétek fel az utcákat virágokkal és gyertyákkal. Holnap bejelentem a császár új ruhája fesztivált. A császár új ruhát visel, és mindenféle kell. Jön egy üzleti út, hoztál egy új kimonót. Buta vagy, ha nem látod, te miért nem látod? A császár új ruhát visel. Tetőtől talpig, nadrágtól az ingig, azt mondják néha szoknyát is. A császár új ruhát visel. A császárunk, ha nem hiszed, hát jöjj, nézd meg! Hát ez érdekes lesz! Ki az? Most dolgozunk. Kérem, ne zavarjanak. Én vagyok, a császár. Jöttem megtekinteni a divatos ruháimat. Felséged! Megtisztelő számunkra, hogy bemutathatjuk felségednek a legújabb, legmagasabb szintű kollekciónkat a legdivatosabb uralkodók számára. Tadám! Szent Toledo. Semmit sem látok. A legrosszabb rémálmom. Buta vagyok? Nem vagy buta. De igen, az vagy. Nem vagy buta. De igen, az vagy. Nem. De igen, nem. Fogd be. Uraim, ez gyönyörű. Őszintén bekönnyeztem a boldogságtól. Nem hiszek a szememnek. Ez nem történhet meg.
Hol van a bársonynadrágom? És hol a zöld ingem? Uraim! Adok még egy láda aranyat bónuszként. Le vagyok nyűgözve. De kérem, mondják meg nekem, mit viseljek a parádén? Annyi fantasztikus darab van előttem. Nem tudok választani. De engedje meg, hogy segítsünk önnek. Nos, kérem, legyen kedves levetkőzni, és mi felöltöztetjük tetőtől talpig. Ó, oké. Rajta maradhat az alsónadrágom? Természetesen maradhat, felséged. Ezt nézze meg. Íme az ön vörös, személyre szabott bársonynadrágja. A legfinomabb selyemből. Napok mentek el ennek a szabásával. Valóban egyedülálló. Gyönyörű. Egyszerűen gyönyörű. Az ön fodros sejeminge, uram. A fodrok kézzel készültek, órák mentek el erre. Ezért nagyon hálás vagyok. És végül az ön lila, laza kabátja, felséged. Rózsaszín gombokkal. Ez a legfinomabb szövetből készült, ami egy életen át tartós anyag. És olyan divatos, amit még egyetlen uralkodó sem látott. Illően megjutalmazom önöket ezért. Elképesztően festek, fantasztikusan, csodálatosan, egyenesen elbűvölően. Éljen a császár! Parádé a legkifinomultabb embernek! Ezennel éljen a legdivatosabb császár! És ha nem látjátok a ruhát, akkor buták vagytok, és meg lesznek büntetve. Hello, kis hölgy, és kedves nagymama, üdvözöllek! Elég döbbenten néztek. Ez rendben is van. Talán majd egyszer, egy napon, nektek is megadatik, hogy a legjobb ruhákba öltözhessetek, akárcsak én, a császár! De felséged. Mi az? Felségeden nincs is ruha. De kedveském, mit mondott az imént? Mindig bízom megkérdéseiben, felséged. Higgyen a szemének. Bízom magában. Felséged okosabb ennél. Felségeden nincsen ruha, kivéve az alsónadrágját. Wow! Hát micsoda egy sztori. Döbbenet. Teljesen ledöbbentem, hogy a császár parádézik az alsónadrágjában, és a tömeg ezt elhiszi, és senki nem meri megmondani, hogy meztelen. Úgy értem, nem áll. Ó, ez biztos a szállító lesz. Megjött a könyvcsomagom. Jaj, olyan izgatott vagyok emiatt a szállítmány miatt, barátaim. Szállítmány Natinak a Nati meséiből. Kell egy csésze forró tea? Sziasztok, barátaim! A következő mesénkig. Ha tetszett a videónk, kérlek nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornánkra. És nyomd meg a csengőt, hogy értesülj legújabb tartalmainkról. Nézd meg angol nyelvű meséinket, a Ruby Storytime-ot és Régenc Roomot. És látogass el honlapunkra is, melyet a www.familyroberto.com címen találsz. Sziasztok, kis barátaim!